Hát a nyeremény az már igen imponáló, azért ránézésre is. 90 ezer forintot szeretnék valakinek odaadni. Van még új ötlet? Van még új tipp? 90 ezer forintért? Egy, azaz egy gyümölcsneve, egy ismert gyümölcsneve. Tehát egy ismert gyümölcsnevére vagyok nagyon-nagyon kíváncsi. Háló, kivel játszom? Háló, kivel játszom? Mataki László. László, üdvözlöm, mi a megfejtés? Citrom. Á, nem citrom sajnos. Ez a hang jelezte, hogy nem citrom. Felírom azt is, hogy citrom. Rászparipa cincomfrász, nem a citrom volt az. Mindjárt teleírom a táblát. Na, legyen egy igen kerek összeg. 100 ezer forint. Az már elég kerek, én úgy gondolom. 100 ezer forintot szeretnék valakinek adni. És egyre nehezebb dolgunk van most már, hogy új gyümölcsneveket találjunk, új gyümölcsnevet találjunk ezen betűkből, ugye tulajdonképpen ami jelképes gyümölcskosarunkból. Még mindig felhívnám a figyelmüket a megoldás borítékra. Tehát a megoldás borítékban, hölgyek és urak, ott van ama gyümölcsneve, benne van ama gyümölcsneve, csak a neve vagy a fényképe is? Csak kérdezem, Gábor kollega. Most csak a neve. Legközelebb légy szíves, azért ne haragudjál, mert tényleg így felkészülni egy adásra. Azért mondom, na, de elég a neve is. Megoldás boríték tartalma. Mindenki által ismert gyümölcs nevét rejti. Nulla, tehát akár mobil, akár vezetékes. Nem mangó, nem mandarin, nem vödrös és nem vörös narancs, szilva, sárga barack, avokádó, birskörte, zöldalma, szőlő és citrom. Akkor mi maradt még hátra? Egyre nehezebb. Én is gondolkodom egyébként, én a magam részéről nagyon szeretem a betűjátékokat. De azért én is, ahogy nézegetem most ezen betűket, hát azért törnöm kell a fejem, hogy találjak még olyan gyümölcsnevet, ami még kirakható. Na de hát, ha most hallunk egy újat, és lehet, hogy egyben a tutit is. Háló, kivel játszok? Málna, Valek Tivadar. Üdvözlöm, Tivadar, mi a megfejtés? Málna. Áó, nem a Málna, pedig mennyire szeretem a Málnát is. Málna. Hát nem fért ide, annyi baj legyen. Málna. És belekötni, de igaz, most teljesen jogosan. Málna. Nem a Málna. Tényleg mindjárt tele van, talán még egy sor tudok, ha nagyon-nagyon megerőltetem magam. De lehet, hogy már azért nincs is annyi gyümölcs, hogy én sokkal több dolgot felírjak még a táblára. Mi maradt még hátra? Mi maradt még ki? Gondolkodom nagyon. 06-91-55-55-00. Ha nagyon nem megy, tényleg abba fogjuk hagyni ezt a játékot, és inkább akkor egy másik játékkal játszom. Tehát annyi időt, energiát, munkát belefetszöltünk már most ebbe a történetbe, hogy kár lenne tulajdonképpen a cél előtt feladni. Ez a hív és nyer szolgáltatás promóciós játéka, és itt a promóciós játékban egy gyümölcs nevével a
megoldás borítékban található gyümölcs nevével lehet 100 000 forintot nyerni. Mi lehet a megfejtés? Halló, kivel játszom? Ilona. Ilona, drága, honnan telefonál? Petőz Ákosról. És mi a megfejtés? Ribizli. Hogy tetszett mondani? Ribizli. Ribizli. Nem ribizli sajnos, de felírom ezt is. Hogy ribizli. Oké. Szerintem ez jól sikerült. Ribizli. 100 000 forint viszont nem ütötte Ilona markát a ribizliért, de akár a ribizli is lehetett volna. Akár a ribizli is lehetett volna. Legyen 110 000 forint. Tudunk még emelni az összegen egy picit, meg van még egy kis türelmünk is. Hát, ha meg lesz a helyes megfejtés. 110 000 forint. Mi lehet a helyes megfejtés? Mangó, mandarin, vilmos körte, eper, vörös narancs. Vörös narancs, ami szerintem inkább egyébként vérnarancs, de mindegy. Szilva, sárga barack, avokádó, birskörte, zöld alma, szőlő, citrom, málna, ribizli. Van még egy pici türelmem, meg 110 000 forintom a helyes megfejtésért. De olyan nagyon-nagyon-nagyon sok időnk azért már nincsen. Előbb-utóbb jó lenne helyes megfejtést hallani most már valakit. Meg tényleg annyi időt, energiát, munkát, gondolkodást bele fetszöltünk már ebbe a feladványba, hogy tényleg kár lenne itt most már tulajdonképpen azt kell, hogy mondjam, nagyon közel a cél előtt feladni. 06 91 55 55 00. Jó, egy pici gondolkodás a részemről is, egy pici szilencio most, hölgyek és urak. Nézzük a betűket, gondolkodjunk el azon, hogy miért tudnánk adni 110 000 forintot. Jó, gondolkodjunk azon, hogy miért tudnánk adni 110 000 forintot. Tehát van még gyümölcs, kell még gyümölcsnek lennie, biztos, ebben bizonyos vagyok, mert a megoldás borítékunk tartalma még mindig nem ismert. És ugye két okból vehetem le ezt a borítékot majd. Ok egy, hogy a játékos kitalálja, hogy mi is van a megoldás borítékban. Mondom neki, bizony, bizony, ez lett volna, az meg is mutatom. Leveszem a borítékot, közelebb megyek önhöz, kibontom a borítékot, kiveszem belőle a papírt és megmutatom. 06 91 55 55 00. Háló, háló, kivel játszom? Háló? Jó napot, Attila vagyok, Kiskunhalasról. Attila Kiskunhalasról, milyen gyümölcs nevet mond nekünk? Dió. Dió. Sajnos nem a dió, de kiírom. Ide kiírtam, hogy dió. Mangó, mandarin, dió, vilmoskört, eper, narancs, szilva, sárga barack, avokádó, birskörte, zöld alma, szőlő, citrom, málna, ribizli. Van még egyáltalán? És nyilván költői a kérdés, mert biztos, hogy van. Mert a megoldás borítékunk tartalma még mindig nem derült ki. Még mindig nem tudjuk, hogy mi lehet a megoldás borítékban. Kollégák, azt találtam ki, hogy, és szerintem, ha rossz ötlet, nyugodtan mondjátok, de annyira leszűkült már tulajdonképpen a kirakható gyümölcsök száma, hogy aki tulajdonképpen innentől kezdve talál még gyümölcsnevet, jutalmazzunk. Ki tudunk találni erre valamit, kollégák? Lepjetek meg valamivel, jó? Mert innentől kezdve, aki talál új gyümölcsnevet, köszönöm szépen, erre gondoltam, tehát egy 5000 forintot. 5000. Érjen be ez a zöld betű sárgára, jobban mutat. Jobban mutat szerintem is. Szóval, új ötlet innentől kezdve 5000-ért, és azért is többek között, mert egyrésztről nagyon nehezen lehet már találni
tulajdonképpen új gyümölcsnevet, és ha valaki igazán kitartó, és eme egyébként tényleg nehéz helyzetben talál még új lehetőséget, azt mindenféleképpen szeretnénk jutalmazni, méghozzá 5000 forinttal. De ha valaki viszont a tutit találja, azt bőletulat, annak a gyümölcsnek a nevét, ami a megoldás borítékban van benne, az viszont nyerjen 110 000 forintot. 110 000 forint. És nagyon-nagyon fogy az időnk, rohamosan. Egyre kevesebb időnk van már csak hátra. Száz tíz ezer forint. Halló, halló, kivel játszom? Imre Károly. Károly, üdvözlöm, mi a megfejtés? Vadszeder. Vadszeder? Szeder. Szeder. A szeder kirakható egyébként, kollégák? Kirakható a szeder. Ez 5000 forint, jó? 5000 forint. Felírom, hogy szeder. Lehet, hogy olyan is van, de a szeder, maradjunk a szeder. Rohamosan fogy az idő. Egyre kevesebb időnk van már csak hátra. 0691 55 55 00. Van még ötlet? Van még tipp? 110 000 forintért? Vagy garantált 5000 forintért, ugye, mert azt is fel tudjuk ajánlani, mert tényleg már annyira nehéz már a feladat, és annyira nehéz már új gyümölcsneveket találni, hogy mi már tehát azt is díjazzuk, ha valaki tényleg veszi a fáradtságot, gondolkodik elég sokat, és kirak új gyümölcs nevet tulajdonképpen, ami a feladvány ablakban látható betűkből kirakható. Száztízezer forint, vagy 5000. Vagy tudjuk esetleg azt csinálni, hogy az új ötletért adunk mondjuk 6000-et, és a garantált nyeremény, mármint hogy a tuti nyeremény, a megoldásban található tuti gyümölcsért legyen akkor 120 000 forint. Tehát ha valaki új ötlettel rukkol elő, ami nem a megoldás borítékban van benne, tehát nem a tuti, az 6000 forint, viszont a megoldás boríték tartalmáért jár 120 000 forint. Hölgyek és urak, játékos kedvű televízió nézők, akiknek van kedvük velünk játszani, csatlakozni hozzánk, mégpedig úgy abban a formában, hogy ezen betűkből, tehát itt a betű koktél játékunkban, betű koktélnak elnevezett játékunkban, ezen betűkből ki tudnak még rakni gyümölcsneveket. És ugye sok-sok fel van már ide a táblára írva, és már nem is nagyon fér ki túl sok gyümölcsnév. Hát kérem szépen, garantált 6000 forintért, vagy a tutiért 120 000 forintért jelentkezhetnek. Ez csak a játékoson múlik, hogy mennyit nyer. 6000-et vagy 120 000-et? Tehát 6000 forint, vagy ennek a 20-szorosa 120 000 forint. De valaki a vonal túlsó végén. Háló, kivel játszom? Ibolyával. Ibolya, drága, honnan hív? Budapestről. Na, Ibolya, mit mond nekünk? Ananász. 6000 forint, bár nem a megoldás boríték tartalma volt, ára
Ananász. Legyen az új ötlet, innentől kezdve 10 000 forint, jó? Ananász. És 130 000 forint abban az esetben, ha valaki kitalálja a megoldás boríték tartalmát. Tehát megoldás boríték tartalma. Mangó, mandarin, dió, vilmoskörte, eper, vörös narancs, vörös narancs, szilva, sárga barack, avokádó, birskörte, zöldalma, szőlő, citrom, málnari bizli, szeder, ananász és hello a tesz kollega. 0691 55 55 00. Maradt még, mert jó költői kérdés, mert biztos, hogy maradt még legalább egy. Mert a megoldás boríték tartalmát még mindig nem tudjuk. Olyan jól ide lett ez ragasztva, gyerekek. De hát ezek a mágnesek. Épp hogy nem. Nézd, kértem ragasztó szalagot. Találtam jó mágneseket. 0691 55 55 00. Tehát új ötlet. 10 000 forint. Vagy ha valaki kitalálja a megoldás boríték tartalmát. Ezt. Azt a gyümölcsnevet, ami benne van ebben a borítékban. Ami 5 mágnessel plusz 2 ragasztószalaggal van ide rögzítve. 130 000 forintot nyerhet. Mangó, mandarin, dió, vilmoskörte, eper, vörös narancs, vörös narancs, szilva sárga barack, avokádó, birskörte zöldalma, szőlő citrom, málna ribizli, szeder, ananász. Tehát ezekkel már nyertek. Ön tud még találni újabb gyümölcs nevet? 10 000 forintért vagy 130 000 forintért? Van még ötlet? Van még tipp? ALMBAOITE NCRKÖS ZVÖDPGO. Olyan is van. És hát, ugye max 2 gyümölcsöt tudok még a táblára felírni. Meg hogyha esetleg elkezdek ide is írni. Talán de. De nem tudom, hogy van-e még egyáltalán annyi gyümölcsnév, ami tulajdonképpen még helyünk van. Rohamosan fogy az időnk. Ezer forint abban az esetben, ha talál még gyümölcsnevet, de nem a megoldás boríték tartalmát találja ki, 130 000 forint abban az esetben, ha a megoldás borítékban található gyümölcsnevét találja ki. Tudom, hogy egyre nehezebb most már újabb gyümölcsnevet találni, mert rengeteget hallottunk már itt adásban. De ha valaki talál új gyümölcsnevet, amit ma még nem hallottunk, azt is mindenféleképpen jutalmazzuk, még akkor is, ha nincs benne a megoldás borítékban, 10 000 forintot kaphat. Halló, halló, kivel játszom? Róza. Zoltán, üdvözlöm. Ja, Róza, bocsánat, annyira rossz itt a vonal. Róza, drága, honnan hív? Szolnok. Szolnokról. Drága Róza, mit mond nekünk Szolnokról? Egres. Egres. Nem az Egres, de Róza, Szolnokra 10 000 forint. Egres. Egres. Az Egres más néven... Jó, hát mondhatom, nincsen hosszú év, nincs évetünk, úgyhogy hát én úgy ismerem az egresünk ide. Na kérem szépen, 0691 55 55 00.
Róza, előző játékosunk 10.000 forinttal gazdagodott, mert volt olyan ügyes, hogy talált még gyümölcsnevet. És még mindig biztos, hogy van gyümölcsnév, mert a megoldás boríték tartalmát még mindig nem sikerült megfejteni. Két okból kifolyólag fogom én ezt a borítékot kibontani. Nyilván először leveszem, arrébb rakom a mágneseket, leszedem róla a kis ragasztószalagot, és ugye két okból fogom kibontani ezt a borítékot. Az egyik ok az 130.000 forintot ér, a dolgok jelenlegi állása szerint. 130.000 forintot kap az, aki kitalálja a megoldás boríték tartalmát, aki megmondja nekünk, hogy mi található, mely gyümölcs található a megoldás borítékban. Abban az esetben 10.000 forint jár, hogyha, és nem is 10, legyen 15.000 forint, hogyha egy olyan gyümölcsnevet mondanak, ami még kirakható természetesen a feladványablakban látható betűkből, és nem is 15, legyen inkább 20.000 forint, de ma még nem hallottuk. Jó? Viszont van egy rossz hírem is. Most már nagyon-nagyon kevés időnk van erre a játékra. Úgyhogy innentől kezdve nagyon-nagyon önökön múlik a dolog, a történet, hogy megfejtjük-e, hogy kitaláljuk-e, hogy kiderül-e, és nem 20, hanem 130.000 forintért, hogy mi található a borítékban. Nagyon kevés az időnk, és nem tudom, hogy sikerül-e. Hát remélem, hogy sikerül. Legyen a garantált nyeremény inkább 30.000 forint, ezért azt kérném önöktől, vagy öntől, hogy találjon egy gyümölcsnevet, amit ma még nem hallottunk. Ha talált egy gyümölcsnevet, minimum 30.000 forintot nyer. 30.000-et abban az esetben nyer, hogyha nem a megoldás borítékban található gyümölcs nevét mondja. 130.000 forintot abban az esetben nyer, hogyha a megoldás boríték tartalmát mondja nekünk. Jó? 30.000 vagy 130.000 forint. Nyilván van a kettő között 100.000-nyi különbség. Nyilván jobb lenne a 130.000 forintot megnyerni, de ami jó hír, hogyha még nem találja ki a megoldás boríték tartalmát, is pénzt nyer. 30.000-et. De tényleg nagyon-nagyon kevés időnk van már csak hátra. Aktivizáljuk egy kicsit agy sejtjeinket. Valaki tud nekem mondani? Egy új gyümölcsnevet, amit ma még nem hallottam? Legyen 140.000 forint akkor a tuti gyümölcsnevéért a nyeregény, ami a megoldás borítékban található. 140.000 forint. És az új ötletért is adjunk egy kicsit többet, mondjuk, meghányom, megvetem. 35. Mi lenne, hogyha maradna ez a 100.000 közte a differencia? Legyen 40.000, legyetek szívesek. Köszönöm. Tehát 40.000 forint, vagy 140.000 forint? Tehát 40.000, vagy 140.000 forint? Tehát a megoldás boríték tartalmáért 140.000 forint jár. Ha viszont talál egy olyan gyümölcsöt, ami bár nem a megoldás borítékban van, de ma még nem hallottuk, és el tudjuk fogadni,
akkor is garantált 40 ezer forint jár valakinek. Tehát a garantált 40 ezer forint akkor is jár. Ez 40 ezer vagy 40 ezer? De mondom, nagyon kevés időnk van már csak hátra. Valaki? Valaki? 40 ezerért vagy 140 ezer forintért mond nekem egy gyümölcsnevet, amit még ma nem hallottam? És nem a mangó, nem a mandarin, nem a dió, nem a vilmoskörte. Mi ez a zaj? Nem már! Gábor, utolsó esély. Annyi energiánk, munkánk, ötletünk, verejtékünk benne van ebben a játékban, és utolsó esély. Nem vagy most szimpatikus. Jó, rendben, teleírtuk a tá... És akkor mi van? Azt nem. Itt marad, itt mutatok rá. Megoldás boríték. Megoldás boríték tartalmára lennék kíváncsi. 40 ezer forintért vagy 140 ezer forintért. És... De ez nem neked szól, Gábor kollega. Legyen itt időben a játékos, ha van ötlete, mert végén kapkodás lesz a vége. Mindig. 140 ezer forint. Vagy 40 ezer forint. ALMBAOITENCRKÖSZVÖDPGO. És itt a megoldás borítékban. Ott van az a gyümölcs, ami 140 ezer forintot ér. Valakinek van ötlete? Van tippje? És mondom, már a tipp is 40 ezer forintot ér. Nagyon kevés időnk van, hölgyek és urak. Lehet, hogy van, aki most kapcsolta be a televíziót, és kérdőjelekkel a szemében nézi a képernyőt, a televíziót. Mi ez? Hölgyek és urak, ez a hív és nyerj szolgáltatás promóciós játéka. Ez mit jelent? Aki felhívja a telefonszámunkat, a 0691 55 55 00-át, ki is van ide írva, 5 darab lottószám tippet vásárol. Ezen lottószámok, ha megvannak, játsszák meg őket, használják fel őket, nyerjenek velük, ha úgy alakul is. Kérem szépen, mert miért ne alakulhatna úgy? Ezen szolgáltatásunk a nap 24 órájában és a hét minden napján elérhető. De amikor éppen itt látnak a képernyőn, akkor önök a hív és nyer szolgáltatás promóciós játékát látják. A promóciós játékban nem csak velem találkozhatnak, van, amikor Anett kolléginával, van, amikor Simona kolléginával, de az biztos, hogy ugye három közül valakivel. Különböző feladványokkal kapcsolatban, hát tulajdonképpen, és a helyes megfejtésekért, tehát a feladványokkal kapcsolatban adott helyes megfejtésekért 10 pénz nyereményt lehet tőlünk nyerni. Most a dolgok jelenleg állása szerint gyümölcs név keresésben vagyunk. Betűkoktél játékunkat játsszuk, ezen betűkből kiválasztva egy párat, mint hogy páran már meg is tették a mai nap folyamán. Kirakható azért
pár gyümölcs. Mint ahogy kirakható volt a mangó, a mandarin, a dió, a vilmoskörte, az eper, a narancsnak két változata, a vödrös meg a vörös, a szilva, sárga barack, avokádó, birskörte, zöldalma, szőlő, citrom, málna, ribizli, szeder, ananász, egres. Láthatják, nagyon-nagyon sok gyümölcs nevet hallottunk már ma. Ezt azt is hozza maga után, hogy egyre nehezebb már újabb és újabb gyümölcsneveket találni, újabb és újabb gyümölcsneveket kirakni ezen betűkből. De ha valakinek sikerül, és mivel tényleg már nehéz a feladat, mi azt is jutalmazzuk. Mert új ötletért is jár nyeremény, még akkor is, ugye, ha nem a megoldás boríték tartalmát mondja. Tehát 40 ezer forint minimum, de nem tudnánk egy kicsit többet adni, kollégák? Legyen a tuti gyümölcs, a megoldás borítékban található gyümölcs nevért 150 ezer forint. Tehát 150 ezer forint jár a megoldás boríték tartalmáért. 40 ezer forint jár abban az esetben, ha talál egy jó gyümölcsnevet, amit el tudunk fogadni, de nincs benne a megoldás borítékban. Ne már! Kollégák, még egyszer mondom. Annyi munkát, energiát, gondolkodást belefetszöltünk már ebbe a játékba, hogy nem lehet az, hogy nem lesz meg a megoldás boríték tartalma. Kollégák tudtak a 20-asra húzni egy lapot. Itt egy 2 perces óra. Ez viszont már annyit jelent, hogy nagyon kevés időnk van hátra ebből a játékból. Úgyhogy hölgyek és urak, 3, 2, 1. Pitty, pitty, puty, puty, pitty, pitty, puty. Elindult a visszaszámlálás. Pláne. Ezt mondom én is, hogy halló, mikor lesz itt a játékos? Az van. 150 ezer forint. Vagy 40 ezer forint. ALMBAOITENCRKÖSZVÖDPGO. Valaki ki tud még rakni újabb gyümölcs nevet? 40 ezer forintért, vagy 150 ezer forintért talált még gyümölcs nevet? Amíg le nem jár az idő. Akár több játékosnak is lehetősége van még bekerülni. Ide a hív és nyers szolgáltatás promóciós játékára. Negyvenezer forint a tét, vagy 150 ezer forint a tét. A kettő közül valamelyiket remélem, hogy elviszi valaki. Azt is remélem, őszintén remélem, hogy a nagyobb összeget. Százötven ezer forint a tét, vagy 40 ezer forint a tét. Nem tudnánk megállítani egy kicsit. Szeretném a stopper órát megállítani. Na, egy végső visszaszámlálás úgy néz ki, kaptunk még egy pici időt, de már nem sokat. Mert tíztől én, mint a szél, úgy fogok visszaszámolni. Úgyhogy azt mondom most, hogy 9. Azt mondom most, hogy 8. És azt is tudom mondani, hogy csikosfejű nádikos számra. 7. 6. 7. Tényleg nagyon kevés időnk van. Annyira kevés időnk van, hogy megpróbálom leszedni a borítékot. Ötnél járunk.
Négynél járunk. Nem, nem. Négynél járunk. €150,000 vagy €40,000 is, háromnál járunk. Kettőnél járunk. Valaki mondjon nekem egy gyümölcsöt. Egy. Tehát csak eljutottunk ide. Frász, paripa, cincon, frász. Ha valakinek van egy ötlete, egy olyan gyümölcsnével kapcsolatban, amit ma még nem hallottunk, minimum €40,000 nyerhet, de ha a megoldás boríték tartalmát kitalálná, €150,000 nyerhet. Mangó, mandarin, dió, vilmoskörte, eper, narancs, szilva, sárga barack, avokádó, birskörte, zöldalma, szőlőt, citrom, málna ribizli, szeder, ananász és egres. Ezeket hallottuk. Ezek biztos, hogy nem a megoldás borítékban, vagy a megoldás borítékban biztos, hogy nem ezek vannak. Háló, háló, háló! Kivel játszom? Háló, jó napot kívánok! Kezdj, csókolom! Vagyok. Hogy hívják, drága? Szeles Rita. Rita, mi a megfejtés? A megfejtés szerintem a ringló. Ringló. Az €40,000, jó? €40,000, de mutatom, mi lett volna? A pisztácia. A pisztácia lett volna. Itt, amikor mondták, hogy dió, egy kicsit reménykedtem benne, hogy meg lesz a pisztácia. De nem baj, gratulálunk a €40,000-hoz is. Ennyi lett volna most mára itt a hív és nyers szolgáltatás promóciós játéka. Később viszlát! Show.